szalonka sült lesz. Csináltam ilyen zsebeket a combja és a melle részénél, különböző zsebeket, így, és beletőzdeltem a fokhagymát, és minden egyes zsebbe fogok belerakni. Na, hol van? Ott borzasztó. Hol vagy? Nem látja a kamera, na mindegy. És akkor teszek minden egyes zsebbe egy békont. Így. Majd utána utat. Tehát akkor nézzük még egyszer. Tehát a zsebeket megtöltöttem békonnal és fokhagymával. És akkor még be fogom fűszerezni, és akkor megy a sütőbe. Készítettem egy pácot, köménymag, bors, kakukkfű, szerecsendió, kevés paprika és só. Ezt fogom majd rákenni, még pluszba. Egyelőre majd így fog várakozni a sütésre. Úgyhogy 1-2 óra hosszát hagyom így pácban, és akkor majd folytatom.